Ige azt mondja, hogy betegekre vetitek a ti kezeiteket, és azok meggyógyulnak. Azt mondta, hogy bárki, aki hisz, ezt megteheti. Ki az, aki hisz? Ha te hiszel, elhiszed azt, hogy a saját kezed ugyanolyan hatásos, mint bárki másé. Elhiszed? Ha a saját kezedet a beteg testrészedre teszed most, és hiszed azt, hogy amit az ige mond igaz, hogy betegekre vetitek a ti kezeiteket, és azok meggyógyulnak. Az Úr Jézus Krisztus maga a garancia, hogy meggyógyulsz most. Ha elhiszed ezt, tedd oda a kezed, bárhol fáj, ha bármilyen beteg testrészed van most, az Úr Jézus Krisztus itt van. Az előbb nem tudtam megállni a jelenlétében, mert így elsuhant előtte, királyi palástjában. És tudjátok, hogy itt van. És ha itt van a király, ki más kell még? Ki más kell még? Ő a gyógyító! Egyedül! A betegekre vetjük a kezeinket. Halleluja! A saját testrészünkre. És imádkozunk most együtt. A Jézus nevében megturnáljuk most a betegség szellemét. Amen.
garantáljon neked, higgy és bízz abban, aki benned van. Mert aki benned van, nagyobb. Nagyobb mindenek. Amen. És aki benned van, nagyobb mindenek. Az ellenség a lábaid alatt van. Mert benned él a győztes Jézus Krisztus. Halleluja! Aki legyőzte, ő legyőzte a gonoszt, ő legyőzte egyszer s mindenkorra. Amen! Halleluja! Kezében van most ez a mikrofon, de tényleg, mert egyek vagyunk Krisztusban. Amen. Jézus Krisztus királyságában nincs alá és fölérendeltség egyáltalán. És eddig sem voltunk fölött a tettére nélcsében. De ezzel azt akarjuk kifejezni, hogy a bennetek levő Jézus Krisztus teljesen ugyanaz, mint a bennük levő Jézus Krisztus. Halleluja! Semmivel sem vagyunk többek, semmivel sem tudunk többet. Csak amennyi idő kijelentés szelleme. Kijelentés szelleme van mindnyájunkban, amen? És ugyanez a kijelentés szelleme van benned. És ezt szeretnék hangsúlyozni, hogy ő benned él. Akinek minden lehetséges benned van. Drága Szent Szent. Áldozd ránk most a mennyből, hogy mennek minden kincsét. De örökség szerint a miénk, Uram. Meghagyod, Uram, megáldottál minket minden szellemi áldással. Mennyei helyekben Jézus Krisztusban. Uram, mit állj a szíveinkkel. Itt álljunk a szíveinket előtt, Isten. Szélesre tárjunk előtt. Jöjj most, drága Szent Szellem. Szól lefelé. Szent, te rólad szól minden. Názáret a Jézus Krisztus. Itt jöjj is bennünk őt. Szükségünk van mennyei találkozásunkra veled, Istenem. Szükségünk van arra, hogy úgy sétáljunk veled, mint hogy Ádám tette a bűnbeesés előtt, Uram. És te annyira vágytál már el, hogy ezt megtehetsz újra velünk, Uram, hogy az egyszülött fiadat sem kímélted meg, hanem föláldoztad érte, hogy minket újra ebbe a pozícióba helyezzél. És itt vagyunk ma, Uram. És Jézus, te azt mondtad, hogy az Isten királyság az nem szemmel látható módon jön el. Mert az Isten királysága benned van. Istenem is. Ők
belsőkben ott van az énekeltje. Ahol te minden nap szeretnél velük ős alkonyat predésétel. És arra kérsz minnyájunkat, Uram, hogy csendesedjetek el, és ismerjétek el, hogy én vagyok az Isten. Vágyunk arra, Uram, hogy jöjj be, és lakozzál mi nálad, Uram. Nem azt akarjuk, Uram, hogy csak látogatást tegyél a mi házunk táján. Időnként. Nem azt szeretnék, Uram, hogy ott lakozzál. Éjjel és nappal, reggel és este, délelőtt és délután. Hallhassunk téged, hogy láthassunk téged, hogy szagolhassunk, ízlelhessünk, tapíthassunk téged, Isten. Hiszen azt írja a te beszéded, Uram, hogy úgy vagyunk ezen a világon, ahogy Jézus Krisztus is volt ezen a világon. És Jézus azt mondta, hogy a fiú nem tehet semmit önmagát. Lát az Atyát, amit az Atya cselekszik, a fiú hasonlatos képet cselekszik. Uram, ezért imádkozom, hogy tegyél minket egy olyan generációvá, akik élő kapcsolatban vagyunk a mennyelben, hogy megcselekedjük a te akaratodat is. Hiszen nem rólam szólnak a dolgokat, te rólad, Isten. Te vagy a kincsünk, drága Szent Szent. Te vagy a kincsünk, názáreti Jézus Krisztus. Nincs semmi másunk rajtad kívül, de mindenünk megvan. Ha te meg vagy nekünk, Uram, nincs nálunk gazdagabb ember az egész világegyetemben. Mert te benned, minden benned van, Uram, amire csak valaha is szükségünk lehet. Kérlek, Uram, ad nekünk mindnyájunknak ezt a felismerést, ezt a kijelentést, Uram. Hogy a teljes szeretetre eljutva, Uram, kiűzze a félelmet belőlünk a teljes szeretetet, Isten. Félelem gyötrelemmel jár. És Uram, mi téged akarunk választani, Istenem, a félelemmel. És el akarjuk tökélni a szívünkben azt, hogy benned akarunk bízni, Atyám. Kérlek, jöjj be, Szent Szent, és pecsételd be a szívünkben ma azt a kősziklaszilárd meggyőződést, Uram. Hogy te egy jó Isten vagy, és jó terveid vannak a számunkra. Békességnek, és nem háborúságnak gondolata az, hogy kívánatos véget adjak nektek. Azt mondja az Úr. És hogyha ő odaadta értünk az ő egyszülött fiát, a legdrágábbat, hogy ne adna bele együtt mindent oda nekünk. Csak hozzáragaszkodjunk együtt. Halleluja. Drága Szent Szent. Kérlek, Uram, mozduljál szabadon ezen a helyen, és tegyél bármit, amit szeretnél, Isten. Gyógyíts meg a szíveket, Uram, a megsebzett lelkeket, Uram. Állítsd helyre, Uram, az életeket.
Kérlek téged, Uram, hogy adjál egy friss szenvedélyt, egy friss tüzet, mindnyájunknak a szívét. Mert nem erővel és nem hatalommal, hanem az Istenek szelleme által. Drága, drága Szent Szellem által. Jöjjön az ízó szerelemnek lángjai, a tűznek lángjai, a szíveinkbe, Istenem. Újra szerelmesek akarok lenni, Istenem, belé. Uram, nem kell a vallás, Uram. Te rád van szükségünk. Te veled való személyes közösség. Úr Jézus, te mondtad, hogy az én juhaim hallják az én szólamat, és követnek engem. Úr Jézus, ezért jöttünk el ma erre a helyre, mert hallottuk a te hangodat. És olyan jó, Uram, hogy hozzád tartozhatunk. Kitől féljünk, kitől remegjünk. Mikor te azt ígérted nekünk, Uram, hogy el nem hagylak téged, és el nem távozom tőle. Uram, erősíts meg ezeket az ígéreteket a szíveinkben, Uram. Ezekben a napokban is, Uram. Hogy meg tudjunk állni örömteli arccal és szívvel. Ki tudjuk hozni magunkat, Uram. És vissza tudjuk tükrözni a te dicsőségedet, Uram. Minden körülmények között, Uram. Halleluja. Olyan jó, hogy itt vele lehet, Szent Szent. Halleluja, Jézus. Nem sietünk sehova. Limitált időben, de ez semmit nem jön. Én nem akarok semmit se csinálni emberébe. Hát, olyan jó, drága Szent Szellem, mint vagy között. Olyan jó, hogy te teszel bizonyságot, Uram, arról. Azért jöttünk össze, hogy embereket magasztaljunk, Uram. Nem azért jöttünk össze, Uram, hogy megismerjük téged, az egyedüli igaz Isten, és akit elküldtél, a Jézus Krisztus. Drága Szent Szellem, emelj föl minket mennyei magasságokba, Uram. Együtt, Uram. Együtt, Uram, emeljél le minket, Uram, a harmadik mennyben. Hadd legyünk együtt ott a te trónod vagy előtt, Isten. Te trónod előtt, Uram. Hiszen te azt mondtad, Uram, hogy bátran jöhettek a kegyelem királyi trónod elő, bátran. Nem azért, mert mindent jól csináltunk. Nem azért, mert tökéletesek lennénk. Hanem azért, mert Jézus mindent jól csinált. Ő tökéletes. És mi ő benne élünk. És ő bennünk él. Drága, drága Szent Szellem.
mindenhatónak áldékká vagyunk szükségek. Ez az a hely. Ez az a hely. Ez az a hely. Itt vagyunk ma este.
bátran jövünk, Uram, a kegyelem királytól nyerni. Mint ahogy Eszter bement a király elé. Uram, így jövünk, mert mi is, Uram, a mi népünkért elé, Istenem. Egy szívvel. Ezért a nemzetért tudom könyörögni előtted, Uram. Könyörülj meg a mi népünk. Istenem. Kérlek, könyörülj meg a magyar nemzetem, Istenem. Itt állunk, hogy ha te trónod elé, elő ma Istenem, és könyörgünk, Uram, ezért a nemzetért, Uram. Oda állunk a törésre, Istenem. Hogy kiáltsunk, Uram, a mi népünkért, hogy ne vesszen el ez a nemzet, Uram. Könyörülj meg rajta, Isten.